Bolognai rendszer, oktatásreform, európai műveltség. Ezek a kulcsszavak folytak a csapból is az elmúlt 8-10 évben. A bombahír stábja ellátogatott néhány egyetemre, hogy a nagy megújulás eredményét megvizsgálja. Elsőként az Eötvös Loránd Tudományegyetem bölcsészkarán érdeklődtünk. Egy nagyon egyszerű és a 6. fizikaanyagból levezethető kérdést tettünk fel a bölcsészeknek. Mi történik, ha egy űrhajós a Holdon állva egy apró tárgyat, például egy tollat, elejt? Mi történik a tollal? Nézzük a válaszokat. Hello, lehet kérdésünk? Hát, hello. Igen, lehet. Bölcsészek vagytok? Igen. Igen, PHD hallgatók egész pontosan. Mi történik, ha egy apró tárgy egy űrhajós elenged a Holdon? Micsoda történik? Apró tárgy, mondjuk egy tollat elenged egy űrhajós a Holdon. Hát ezt nem teszteltük még. Szintén. Te is, Tim? Megmondod nekünk, mondd meg nekünk létszőre. Hát mivel ott lebeg a... Nincs tér, tehát, vagy nem tér, hanem gravitáció az sokkal kevesebb. Igen, abszolút, ez most egy bölcsészek égetése. Tehát ott lebeg. Leesik? Mert? Sziasztok, bölcsészek? Igen. Az lenne a kérdés, hogy mi történik akkor, hogyha egy űrhajós egy apró tárgyat, mondjuk egy tollat elejt a Holdon. Elejt egy Holdon? A Holdon. Elejt a Holdon egy tollat? Igen. Feltételezem, hogy mivel kisebb a gravitáció, ezért elrepül a toll. Hogy nem esik le a Földre. Mi történik akkor, hogyha egy űrhajós egy apró tárgyat a Holdon elejt? Semmi. Ott marad? Nem, hát nem lehet rejteni. Elenged a Holdon. Feltételezem, hogy lebegni fog. A Holdon elkezd lebegni, illetve igen. Szerintem igazából nagyon semmi. Csak úgy ott lesz. Nem fog leesni. A Holdon? Hát nem tudom, a súlytalanság miatt gondolom elszáll a levegőben, vagy nem tudom, hogy... Hát egy helyben marad, gondolom én. Ja nem, ott egyhatod a gravitáció, úgyhogy leesik. Tudom. Lebeg, repül, felszáll, leszáll. Hát gondolom, lebeg. Köszönöm. Hát a súlytalanság van. Így hallottam. Ott van ez. Ez BTK-ről az én hülye kérdés, hogy tudod. Másra is kérdezzük. Mondjuk azt, hogy azt maradni. Hát mert lebeg, nem? Vagy a Holdon nem lebeg, de... Akkor lebeg? Nem, mert köszi szépen. Bölcsészek vagytok? Talán nem. Az lenne a kérdés, hogy mi történik, hogyha egy űrhajós egy apró tárgyat, mondjuk egy tollat elejt a Holdon. Mi történik, hogyha? Tollat egy űrhajós elenged a Holdon. Igen. Mi történik? Gondolom ott marad. Köszi. Jó. Másik tipp? Úgy marad. Köszönjük. Nincs levegő. Igen. Tanít? Igen. Az lenne a kérdés, hogy ha egy űrhajós egy apró tárgyat, mondjuk egy tollat elenged a Holdon, akkor mi történik? Nem tudom, lebeg, gondolom. Vizuális kommunikációt tanítok egy 12 évfolyamos iskolában, a Lónyai utcában egészen pontosan, igen. Mi történik, hogyha egy űrhajós egy apró tárgyat elenged a Holdon? Hát gondolom, hogy kikerül a világűrbe. Mivel hogy a Holdon nincs gravitációs erő, nem? Ja, van. Van? Igen? Akkor ez egy ilyen beugratós kérdés volt? Eltűnik valahol az égben, nem tudom, hogy hol pontosan. Eltűnik. Mikrokozmoszba, vagy én nem tudom, hogy hívják ezt, nem tudom. Eltűnik. Hát elkezd a hold tömeg középpontja felé zuhanni 1/6 G-vel, gyorsulással. Tehát lassabban esik le, mint a Földön. Sziasztok! Néhány kivétellel a bölcsészek nem szerepeltek valami jól, adtunk nekik egy mentőkérdést. Itt tanultok jelenleg az egyetemen? Igen. Akkor tudjátok, hogy ki volt Eötvös Loránd? Ne kérdezz ilyeneket első évesektől, nem vagyunk elég felkészültek. De nem tudjátok, hogy ki volt? Vagy tehát erre az egyetemre jártok. És pár szót tudtak róla mondani, hogy ki volt, milyen munkássága? Most? Nem. Tényleg nem, de esküszöm, utána nézek. Sziasztok, lehetne egy gyors kérdésünk? Persze, mondjad. Eltés vagy, úgy látom. Igen. És szervező. Igen. Tudod, ki volt Eötvös Loránd? Igen, tudom. És megmondanád esetleg, hogy mit tudsz róla? Hát oktatási miniszter volt az első
67 utáni kormányban, azt hiszem, hogy oktatásügyi miniszter volt, nem vagyok benne 100%-ig biztos. Milyen tudományákban jeleskedett esetleg? Valami találmány, ami az ő nevéhez fűzhető? Nem tudom, ennyire nem vagyok tájékozott ezen a téren. Szeretném megkérdezni, ki volt Ötvös Lórend, és hogy mit talált fel esetleg? Jaj, inkább nem, bocs. Ötvös Lórend. Magyar tudományatja. És mit tudsz meg esetleg róla? Mit talált fel? Milyen cselekedetei voltak? Inkább valaki más kérdezzetek meg. Ide jársz az egyetemre. Igen. Tudod-e, ki volt Ötvös Lórend? Igen. Ki volt? Oké. Csinált ezt az egyetemet, nem? Hát azt hiszem miniszter is volt, nem? Igen, és milyen tudományákban jeleskedett? Fizika. Milyen tárgy? Eddig jó? Eddig nagyon jó. Mi fűzhető az ő nevéhez, valami esetleg, ami találmány? Nem valami inga, ugye? Az valaki más? Nem a torziós ingával kapcsolatos? Igen? Nem tudom, hát kb. Ennyit tudok róla. Jó, rendben. Mert ennyit tudok, hogy a Móricon van a Ötvös kollégium. Fizikai kérdésekben persze nem biztos, hogy a bölcsészek az illetékesek, átmentünk hát a Duna másik oldalára, a Műegyetemre. Mi történik? Hát mondjuk lebeg. Lebeg? Súlytalanná válik. Súlytalanná válik a golyóstól. Na ne röhög rá. A Holdon? Igen. A Holdon? Van az ott? Mi történik? Hát így leesik. A Holdon? Hát a Holdon igen, de nem az ott, hogy az űrben. Nem, a Holdon. Ja, a Holdon vissza is kérdezte, hogy a Holdon. Azt most igen. Jó. A Holdon leesik. Azt vágom, hogy nem folyik. De... Nem. Igen? Mit csinál? Hát gondolom lebeg, vagy nem tudom így. Leesik. Most lebeg vagy leesik? Hát, leesik? Van a Holdon tömegvonzás? Van, persze. Hát leesik. Leesik, nagyon jó. A második kérdésem pedig egy történelmi kérdés lenne. Mikor volt a második világháború? 1935-től 40. Nem? 39-től 40. 2-3. Nem teljesen. Nem tudom pontosan. Mi történik a golyótól? Lebeg? Nem teljesen. A másik kérdésem történelmi kérdés lenne. Mikor volt a második világháború? Hello! Leesik talán. Leesik. A másik egy történelmi kérdés lenne. Mikor volt a második világháború? Majdnem 100 évvel ezelőtt. Vagy nem tudom. Kicsit pontosabban esetleg? Évszám legalább? Pontosan. 1936-tól 43 42-ig. Mikor volt a második világháború? Az első volt 14-től 18-ig. Igen. És a második az pedig 30. Igen. Nem tudom pontosan. Eleje, vége, közepe? Eleje. 30-as évek eleje. Igen. 45-ig. Mettől? 41-től. 41-től? 39. 39 vagy 41? 40. Először is az, hogy milyen szakon vagytok. Műmenedzser GTK. Te? GTK gazban. Akkor egy törés kérdésem lenne. Hú, ne. Mikor volt a második világháború? A 32-45-ig. Szerinted? Igen. Oké, rendben, köszönöm. Ennyi volt, jó. Lenne még egy gyors kérdésem, akkor, hogyha ez ilyen nagyon gyorsan ment. Mi történik azzal a golyóstól, amit mondjuk egy űrhajós a Holdon elenged? A Holdon? Leesik. Leesik. Nem? A Holdon igen, ott nincs súlytalanság az űrhajóban. Mi történik azzal a golyóstól, amit mondjuk a Holdon így elengedsz? Hát remélhetőleg lebegni fog, nem? Lebegni? Hát súlytalanság van ott. Kifolyik belőle a tinta. És mondjuk így emelkedni kezd, lemenni, jobbra-balra megy. Lebeg. Az biztos egy amcsi űrhajós, meg az oroszoknak ceruzája van. Igen. Mi történik azzal a golyóstól? Semmi. Hogy semmi? Mozog az űrhajó, nem az a baj, a nem, kérdést nem jól tettem. Nem, mert az űrhajós ott van a Hold felszínén, rajta áll mondjuk a Holdon,
Van a kezében egy golyóstól, és elengedi. És mindkét ujjával egyszerre engedi el? Például. Hát akkor ott marad lebeg. Ott marad lebeg. Vagy hát megy együtt az űrhajóval. Megy együtt az űrhajóval. Inercia rendszerével együtt, ha erő nem hat rá. Értem, a másik kérdésem pedig egy történelmi... Szerinted mi? Leesik. Miért? Azért, mert ott is van tömegvonzás. Csak a gravitációnak az 1/6 a földihez képest. A Holdon. Igen. Jó, igen, elrontottuk igazán, bocs. A másik egy történelmi kérdés lenne, mikor volt a második világháború? Az eleje, a közepe? Hát ugye az, mikor tört ki, és mikor lett vége? 44-45, de hosszú előkészületek voltak, és nincs, vagy hadüzenet, nem tudok dátumot, mikor volt? Mikor volt az eleje? Mondjuk az volt a 40-45 az eleje szerintem, vagy az már vége? Nem, az már a vége. Hát és akkor az eleje? Cikli, nem tudni, de hadüzenet, vagy valami ilyen 33. dátumot? 33? Dehogy is, miről beszélsz? Nem. Jó, én nem tudom. De mi a Reichstag, mikor égett le, vagy mit számolunk el? Hosszú kések éjszakáját? Mit hát mondjuk, amikor a németek megtámadták a lengyeleket például. Aha, hát az most volt az évfordulója, ezért még cikik, hogy nem tudjuk. Mi történik a tollal? Elkezd lebegni. Elkezd lebegni. Jó, a másik kérdés, egy történelmi kérdés lenne. Mikor volt a második világháború? 1800. 1800? 50-es évek. 30 és nem, 30 és 32. 1800? Mondjunk valamit. 32. Elkezd fölfelé menni. Fölfelé menni. A másik kérdésem egy történelmi kérdés lenne. Mikor volt a második világháború? Úristen, és ezt milyen gázzal nem fogom tudni, nem történelemben nagyon gyenge vagyok. Egy évszázad? Vagy hát második világháború. 1900-es évek. 1900. Évtized? Valószínűleg ott lebeg, aztán kirepül az űrbe, fogalmam. Meg lenne még egy másik kérdés, egy történelmi kérdés. Mikor volt a második világháború? 44-től 48-ig, 1944. Mi történik a tollal? Semmi, elkezd lebegni. Elkezd lebegni, nagyon jó. Akkor a másik kérdésem az lenne egy történelmi kérdés, mikor volt a második világháború? Igen. A második világháború? 1938-tól 44, valahogy így. Az imént hallott válaszokat építész, gépész, vegyész, közlekedésmérnök és gazdasági menedzser szakos diákok adták. Hányan voltak az utóbbiak? Mindössze 2. A többiek a leendő magyar műszaki értelmiség. A Bomba Hír már a Facebookon is elérhető. Jelölj bennünket, terjeszd cikkeinket, filmjeinket. Segíts te is Magyarország egyetlen valóban független online médiumának.